Megérkeztünk Koppenhágába, és most meg fogom nektek mutatni, hogy milyen az apartmanunk bejárat. És itt egy hatalmas ebédlő és nappali, amit láthattok. Ebédlőasztal, valamint a konyha. És itt pedig van az egyik teraszunk, van egy tükör, és ez itt lenne a fürdőszoba, ami szintén elég tágas. Zuhanyzó, WC, és ha itt tovább jövünk, akkor itt is ki lehet jutni egy belső erkélyre, valamint ez itt a hálószobánk, még táncolni is lehetne tényleg. Van egy hatalmas gardróbszekrény, francia ágy, íróasztal, és itt is ki lehet menni erre a belső kis teraszra. És igen, esik az eső, de hát ilyen Koppenhága. Úgyhogy itt leszünk 5 napot. Remélem, hogy azért az idő kegyes lesz hozzánk, és nem fogunk minden nap alázni, de a szállás az nagyon biztató. Gondoltam, megmutatom, hogy milyen szuper kis koppenhágai térképre tettünk szert. Az egyik metró megállóban volt kitéve, elég sok belőle, és nyugodtan bárki elhozhatott belőle természetesen ingyen, és angol nyelven van. Nem csak térkép, hanem hasznos információk is vannak benne, benne van még a metróhálózatuknak is a térképe, úgyhogy szerintem nagyon hasznos kis dolog, úgyhogy örülök neki. Sziasztok! Ez itt az első teljes napunk, és a mai napra azt tervezzük, hogy megnézzük az Amalienborg palotát, ami ugye a dán királyi családnak a téli rezidenciája, és 4 egyforma palotából áll. Ez az épületegyüttes. A következő célunk pedig megnézni a Rosenborg kastélyt, valamint a királyi parkot, és úgy tudom, hogy a parkban található Hans Christian Andersennek az egyik szobra, valamint kinéztem még a mai napra egy kávézót, ahol gluténmentes sütiket is lehet venni, úgyhogy arra is kíváncsi leszek. És hát dióhéjban ennyit a mai napra. Szóval itt láthatjátok kiterítve Koppenhágának a térképét, és gondoltam, hogy ha itt mutatom meg nektek, hogy aznap merre járunk, talán könnyebben nyomon tudjátok követni a helyszíneket. Szóval körülbelül így ezt a részt szeretnénk bejárni, főként a Rosenborg kastély, a királyi kert, valamint az Amalienborg palota, ami így az első úti célunk, valamint ha még belefér, az operaházat is szeretnénk megnézni. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody. A szokásos reggeli bejelentkezésemmel jövök most. A mai napra hajókázást terveztünk, mégpedig a Canal Tours keretein belül, ami azt jelenti, hogy egy ilyen másfél órás sétahajókázáson fogunk részt venni, és lesz idegenvezetőnk is, aki természetesen angolul fogja elmondani, hogy mit érdemes tudni a városról, épületekről, nevezetességekről, és szerintem nagyon izgalmas, hogy mindezt így a vízről tudjuk megszemlélni. Úgyhogy nagyon várom, hogy milyen lesz. Szerencsére az idő is szuper, mára már nem mondtak esőt, remélem így is marad, és jelentkezem később. Mutatom, hogy honnan fogunk indulni a hajóval. Szóval innen indulunk, és ezen a csatornán végighaladunk, majd pedig erre fogjuk venni az irányt, itt a nyílt tengeren fogunk egy kicsit hajókázni, majd visszafelé vesszük az irányt, és itt ezen a csatornán fogunk még hajókázni, majd pedig itt bejövünk egészen itt ebbe a belvárosi részre, és ezen a csatornán is itt körbe megyünk, aztán pedig ugyanúgy vissza a kiindulási pontra. Jó reggelt kívánok! Én éppen a reggeli kávémat iszogatom, és gondoltam, megmutatom nektek, mennyire szuper koppenhágai bögrét sikerült beszereznem, nekem nagyon tetszik. A mai nap egy programokkal teli nap lesz, ha
mondhatom, mivel elsőnek el fogunk látogatni Vesterbro városrészbe, amely Koppenhágának a belvárosától jóval kintébb esik. Ott szeretnénk sétálni egyet a környéken, kicsit felfedezni, aztán elmegyünk egy piacra, amely egy viszonylag híres piac, különböző exkluzív élelmiszereket lehet ott vásárolni, többfajta kis étterem, ilyen kifőzde található meg ott, és amiért mi igazán megyünk, van ott egy kis cukrászda, ahol kézzel készített flodebolle kapható, ami magyarul a négercsók nevet viseli, és többfajta ízesítésben kapható, úgyhogy ezt szeretnénk megkóstolni. A városrész, ahol megszálltunk, éppen a kulturális fesztiválját tartja, úgyhogy oda is el fogunk nézni, valamint az estére is van még tervünk, mivel most van a Storm Fesztivál, amely egy ilyen elektronikus zenei fesztivál, 4 napon keresztül tart, és gondoltuk, hogy a mai nap elnézünk. Egyébként ez egy ingyenes fesztivál, és a szabadtéren van. Itt van Vesterbro, tehát ezt a városrészt fogjuk a mai nap felfedezni. Kifejezetten azért választottam egy olyan városrészt, ami nem teljesen a központhoz tartozik, hanem jóval kintébb esik a városból, mert szerintem nagyon izgalmas, amikor egy nagyvárosnak a kicsit kevésbé turistás helyét is felfedezi az ember. Mutatom, hogy merre van a szállásunk. Igazából ez Osztálybrúnak a városrésze, ahol mi megszálltunk, viszont itt a térképen még kicsit északabbra lenne az Airbnb-nk, viszont itt ezen a kicsit közelebbi képen meg tudom nektek mutatni. Konkrétan ez itt az Orientkai metróállomásnál található, 5 perc sétálra. Flyttede fingre i stjernet bryst. Sømand, vi holder af sol. Skinner på, hvor de hører den siger altså rent. Sol. Ja, ja. Så går vi lige med Martin, og I synger bare videre. Den siger, sol skinner på, måneskin om natten, flettede fingre i stjernedryst. Ismét egy érdekes programunk lesz. Krisztiániába fogunk a mai nap ellátogatni, amely Koppenhágának egy önjelölt autonóm városrésze. Körülbelül 1000-en laknak ott, és egy ilyen 84 hektárnyi területet jelent. Krisztiániát a dán hatóságok kommunaként kezelik. A területnek egyedülálló státusza van, és külön törvények szabályozzák, valamint nincs semmilyen rendfenntartó hatóság, aki ott jelen lenne. Többfajta ilyen kézműves vállalkozás működik ezen a részen, például fafaragók, galériák, festők, bicikliszerelők, különböző kávézók, éttermek, színház is megtalálható. Több kormány megpróbálta már felszámolni ezt a városrészt és megszüntetni ezt a kommunát, úgymond, de
eddig még senkinek nem sikerült, mivel a közvélemény támogatja őket, és szeretnék, hogy fennmaradjanak. Krisztiánia, és itt ezt a részt fogjuk bejárni. Elérkeztünk az utolsó napunkhoz. Ma este már repülünk vissza Barcelonába, viszont addig még van egy kis időnk, amit szeretnénk kihasználni. Az egyik nap, amikor hajókázni voltunk, és az idegenvezető említett egy szigetet, ahol ilyen street food piac működik, és utána is néztünk ennek, hogy hogy lehet oda eljutni, és mi is ez valójában. Észak-Európának az egyik legnagyobb street food piaca működik ott. Az év minden napján nyitva vannak, különböző kis éttermek, bárok, kávézók találhatóak meg ott. Ilyen street food jelleggel nyilván kis padok vannak kitéve, és ott lehet enni, inni, beszélgetni. Ugye ez egy külön szigeten található, ezért mi vízibusszal fogunk oda hajókázni. Nekem nagyon-nagyon tetszett, amikor itt a csatornákon hajókáztunk, tényleg egészen más perspektívával láttuk a várost, úgyhogy mindenkinek ajánlom, aki Koppenhágában jár, hogy menjen el és vegyen részt egy ilyen hajókázáson, és hogyha van idegenvezető, akkor az még csak pluszpont tényleg. Erre a szigetre fogunk áthajókázni, mégpedig ugye mi Osztábró részén szálltunk meg, tehát itt végig fogunk jönni, és itt fogunk majd szépen kikötni.